Írjátok, miért nincs videó? Hát azért nincsen videó, bátyja, mert ma még reggelizni sem bírtam, meg még ebédelni sem volt időm. Júj, de sajnáltatom most magam. Jaj, pedig ez így van. Majd mindjárt beírják itt a kommentben, ne sajnáltad magad, majd amikor a gyárba kellene dolgoznod reggel 3:30-kor, vagy 2:30-kor föl kell, és stb. Gyerekek, én azt tudom nektek mondani, hogy én is dolgoztam gyárba, bementem 6 órakor, 2-ig tartott a munkaidőm, bementem 6-kor, megcsináltam, ami rám volt bízva a becsülettel, aztán 2 órakor a kapuba, amikor mentem hazafele, reszeteltem az agyamat, kész, vége volt a dalnak, jöttem haza, csináltam ugye a motorokat, meg csináltam a kerítést, meg betonoztam, meg vakoltam, meg haveroknál tetőt építettem, meg minden szarra is jutott időm, de mióta vállalkozó vagyok, gyerekek, meghalni nincsen időm. Tehát ez a duma, hogy jó lesz neked a vállalkozó, elszerelgetsz, te osztod be az idődet, de hogy én osztom be, tudjátok, ki osszák be az időmet, az ügyfelek, meg tudjátok, ki osszák be az időmet, az anyagbeszerzőim, bazd meg, hogy leadod, de ez már olyan lerágott csont, de már annyira ki vagyok ettől a dologtól, hogy leadod, bazd meg, a vászszámot, leadod a típust, leadod a rendszámot, leadod a színét, leadod a akkumulátorbómékfokot, leadod a hűtőközegnek a fagyási pontját, mindent leadsz, és akkor nem olyan alkatrészt küldenek, ami kell. Most jelen pillanatban ezzel a Ciberrel, ez a CBR SP versenymotorkerékpárral is úgy jártam, hogy már 2-szer rendeltük meg, gyerekek, az eBay-ről, mert hogy olcsó felárba Magyarországon. 2-szer rendeltük meg a első villának ugye a csövét, és úgy képzeljétek el, hogy az első vásárlásnál természetesen előre kell utalni. Úgy eltűnt az eladó, mint szamár a ködben, második vásárlásnál már a magyar vámhatárig ért az első villának a csöve, de ott valami oknál fogva elakadt a rendszer, és azok hadd ne mondjam, hogy mik visszaküldték. Na most onnantól kezdve te azt e-mailhetsz jobbra, balra, se pénz, se posztó, mert az is úgy eltűnt, mint szamár a ködben, tehát most 240 000-ről beszélgetünk, vagy 280 000-ről beszélgetünk, ami bukovári, és akkor mondom, én most már soha többet nem rendelek ilyen AliExpressről, meg mit tudom én, tavaly évben is kb. Fél millám lett oda, megrendeltem magyar anyagbeszerzőtől, gyönyörűen le van fényképezve a 2 cső, etc. Most szólnak, hogy természetesen nem ez a motor állt bent, hanem egy Ducati állt bent. Azt is rakosgatom már össze, mert fejre állt vele a kedves ügyfél. És amikor is beérkezik az a telefon, hogy megérkezett a cső a Ciberhez, jaj, de jó mondom, de viszont egy darab kerül 130 000 forintba. Érdekes módon a fotón, meg mindenütt. A magyarázatban is az volt, hogy 130 000 párba küldik, de nem, erre egyért ide. Ugye is ennél olyan probléma van, mint ahogy már jártam így, egy Z750-nél, vagy Z1000-es Kawasaki-nál már nem tudom megmondani, hogy ezeknél az új kecskéknél most tök mindegy, hogy milyen márka az első villa, direkt nem mondom, aki tudja, aki nem. Hogy bizony van, amikor nem jön le róla a csőről a csizmaszár. A csizmával meg mit tegyél? Ugye csak barmorva tudod letekerni róla, oké, rendben van, a csövet úgyis eldobod, mert a cső cserés, de ugye mivel a cső az egy nagyon speciális bevonatú acélcső, ugye összerohad a csizmával, és bizony a csizmával összebassza a menetet, de viszont csizmát meg nem lehet kapni, gyerekek. És ugye most konkrétan ennél a motor kecskénél az van, hogy ugye egyrészt egy csövet hoztak 130 000-ért,
És akkor mondtam, hogy jó, hát ez mehet vissza a picsába, mert nekem 2 kell, ugyanis ez tavaly évben kavicságyat fogott, és tulajdonképpen maga, ahol a Simmering jár a csúszószáron, ott összebaszta a kavicságy, így ugye mindig Simmeringes lesz, nem győzöm nála cserélni a Simmeringet, de most a tulaj ugye azt mondta, hogy idényre már úgy csináljuk, majd ne kelljen mindig ide Simmeringre hordani a gépet, mondom, jó van, akkor cserélünk 2 csúszószárat, de ugye mivel egy csúszószár 125 vagy mit tudom én 130 000 forint. Mondom, jó van, gyerekek, várakozzunk egy kicsit, és akkor kiszedtem, ugye a másik motort kitoltam, ezt betoltam, gyorsan kikapkodtam magát az első villát, de ugye az ottani anyagbeszerző, onnan beszereztem, azt mondta, hogy ennél a teleszkópnál nem szokta ilyen lenni, mert ők szétszedik egy nap alatt, biztos lehetsz benne, hogy az lejön, stb. Na most ugye nekem gyorsan kellett választ adni. Ugye ez az első villának a kiszerelése, szétszerelése, csizma leszerelése, bal kezemet a picsámba rúgtam, 45 perc volt. Voltak itt meglepetések, hogy hogyan lehet ez. Hát gyerekek, figyeljetek, nem dolgoztam soha sem MotoGP pályán, de ezt a 45 percet a MotoGP szerelők is megirigyeletik. Na mindegy, nem akarok vagánykodni, mert itt majd jönnek majd a kommentek, hogy maradj már magadnak, te hencegő fasz. Na mindegy. Ugye kiszedtem, hála a jóistennek, ugye mind a 2 csövet le tudtam szedni a csizma száról, úgyhogy így jöhet, amit megrendeltem 2 szárat, és akkor ugye az volt 125 000 párba, és akkor végén kiderült, hogy egy cső 125 000, úgyhogy most meg van rendelve mind a 2, ugye a posta költségen is spóroljunk, mert mondjuk elküldhettem volna az egyik szárat, de hát azzal mire megyek. De ugye itt az időről beszélgetünk, most az a szár is kb. 3 hét mire megérkezik, ezt nekem újra össze kell rakni, majd jó bezsírozom, meg bevédén ugye maga a csövet a csizmába, és akkor össze kell raknom, mert ez megy kifel a faszomba, mert nem bírok máskülönben haladni. Értitek a dolgot, hogy szétszedel egy motort, nincs alkatrész idézőjelben, holott azt gondolod, hogy van, de egyébként már most megfogadom, mert mindig ugyan behozzátok, megnézem, mi kell hozzá, megrendelem a cuccot, majd amikor megjön a cucc, betolom a motort, és akkor szétszedem, összerakom, azt akkor viheted Isten írjébe. De most már nem így fogom csinálni, hát az összes alkatrész, gyerekek, amit berendelek, vásszám, rendszám, évjárat, semmi nem jó. Elmondom, hogy miért. Itt van ez a szájba baszott Ducati, a Ducati. Itt van, már megérkezett hozzá idézőjelben minden, tegnap megérkezett hozzá a Chili-Villi horroráron mi a szar ez a kormány, de ugye még kell hozzá, mert múltkori videómban ugye mondtam, hogy még kell hozzá 1-2 cucc. Megérkezett a kormány is, mert más helyről, olcsóbb helyről rendeltem, nem egy helyről, tehát 3 helyről vannak megrendelve a cuccok, és ugye a 3. helyről még külön megrendeltem, még ide kell egy műanyag baszás, ami össze-vissza van törve. Na mindegy, az egész dolognak a lényege, hogy már elfelejtettem, hogy hol tartottam. Ja igen, amíg beérkeztek cuccok, érted? Visszapillantó. Hát rittik, hogy nem a 21-eshez küldték, hanem a 17-es évjáratúhoz, amiben ugye nincsen benne ez a szájba baszott irányjelző szar. Úgyhogy de izétem is, hogy de olcsó, mert 62 000 forint volt, ez meg kurvára dupla árban van, majd valamit baszok vele, mert itt le van törve egy kis szar, majd azt kipótolom valamivel, hogy ugye spóroljunk 60 000 forintot. Meg arról ne beszéljünk, ugye megrendeltem, ugye mi spórolásképpen az első fékkart, ugye Vicmába. Bazd meg, az után gyártott cucc, az tök jó. Megrendelem, bazd meg a kuplókart gyáriba, évjárat szerint, alvásszám szerint, minden azt nem jó hozzá, érted? A 2-ből kellett kokecolnom egyet, hogy ezzel is spóroljak. És akkor ezt nem tudom senkinek se elmagyarázni, hogy csak kiveszed itt a csavart, azt lecseréled. Igen, lecserélem, meg a 2-ből rakok össze, meg a hagy ne mondjam már, nem káromkodok, mert le fogják tiltani a videóimat a YouTube-ról, mert ugye ez már YouTube-ra megy föl, gyerekek, és akkor a Facebookra
csak egy linket fogtok kapni, és akkor kénytelenek lesztek átjönni a YouTube-ra, mert milliómos akarok lenni. Na, ugye itt van szétberhelve a teleszkóp, ugye itt a csúszószáron mindenféle kavics beverődések vannak, és most nem is tudom, ott van. Össze-vissza van karcolva. Itt már én kicsiszoltam, de hát ez csak egy ilyen szent lófasz, ugye, hogy a tavalyi évet végigbírja vinni a versenyeket, ki volt csiszolva, ugye Simmering lett benne cserélve, de hát ez akkor is irritálja Simmeringet, ide 2 cső kell, gyerekek, az pedig, mit mondtam, 125 meg 125, az 250 000 forint 2 ilyen cső, és ugye látjátok, hogy maga ez egy acélcső, ez meg egy alumínium speciális öntvény, és egyszerűen kölcsönhatásba lép egymással, idézőjelbe, és akkor összerohad. Lehet látni, hogy ez is tiszta rozsdás, ez az oldal, ez kibaszott nehezen jött le, tehát mind a 2 melegítéssel jön le. Azt ajánlom a tapsi füleseknek, aki esetleg ilyenre adná a fejét, hogy hozzá se fogjon, mert tönkre fogod tenni maga a szár, hiába, hogy mit tudom én, majd te kitalálod, hogy majd az alsó-felső kiflivel, majd leszorítom, azt akkor kiveszed. Nem fogod tudni kivenni, ehhez van egy speciális 41, illetve 43-as csőhöz gyártott alumínium, satuba befogó, hosszan, hogy minél nagyobb felületen érintkezzen, és szorítsa magát a csövet, hogy ne tudja eldeformálni, ne tudja összekarcolni, és akkor tudod levenni azt a 2 csizmát ott a végén, a máskülönben nem. Az alsó, felső kiflibe nem tudod kivenni, csak megforgatod benne, azt akkor kinyalatod magát a kiflit is, tehát tapsifüleseknek üzenem, hogy ne fogjatok hozzá, mert csak szétbasszátok az egészet. Na, ugye ez a Cibernek a első villája, majd nem is tudom, hogy mit csinálják, mert ezt vissza kellene rakni, ugye, hogy én tudjak a többi motorral foglalkozni, úgyhogy mondom, agyrákot kapok ezzel ettől a de alkatrészt megrendelem, azt akkor kalap-kabát, mire megérkezik, bazdnak, betolom a motor, minden beérkezik, betolom a motort, eltelik 2 hét, meg még arról ne beszéljünk, hogy semmit az atya úristent nem vesznek vissza. Hiába pofázom én, szor a kuplung, nem veszik vissza semmit sem vesznek vissza, basszátok meg, semmit. Na, ott arról a hulladékról ne is beszéljünk, tehát itt a kuplung már jó. Kuplung már jó. Tehát itt reszelgetni kellett, smirglizni kellett, 66 alátét ide, alátét oda, meg a faszom, és akármit rendeltem, gyerekek, mind méret, teljesen szar volt a méret, tehát itt most a tulajdonosnak mondom, hogy azért vagyok ezzel lemaradva, mert már csak szabadidőmbe csinálom, mert ugye nekem keresni kell a pénzt. Ha ezzel foglalkoznák nap, mint nap, akkor nem bírnák kifizetni, meg ugye nem is tudok vele minden nap foglalkozni valójában, mert ugye lamella problémája volt, de bekértem 3 szett lamellát, és egy sem jó hozzá. Ugye én úgy akartam, hogy majd, ugye amit megrendelek, azt belepakolom, és akkor méregettem, jobbra van a 3 szett, egyik sem jó hozzá, úgyhogy a végkép elkeserítésemben ugye maga a lamellákat is be kellett csiszolni, akkor ugye kinyomó csapágyat is kellett cserélni, de a kinyomó tányér, az se a gyárja volt, hanem utángyártott, abban a csapágy sokkal beljebbül, akkor ugye a kinyomó villa beleér a kinyomó tányérba, azt lefogja a motort, etc. hagyjuk is, el sem bírom magyarázni, annyit kilóttam vele, most már jó fel lett töltve olajjal, és most gyerekek ugye lehet vele motorozni, indul, megy, oké, fasza, de viszont a gyújtás nem a gyárja, hanem hiper-szuper elektronyos, mit tudom én, nem mondom a nevét, én is sokat kísérleteztem ezzel a céggel, Simpsonoknál, de egyszerűen volt, amelyiknél sikerült beállítani a gyújtás, volt, amelyiknél nem sikerült beállítani a gyújtás, akármit csináltam vele. Ő nálam most pont ez van, hiába stroboszkópozom be 2,5, illetve 3 mm-es előgyújtásra,
ott jól mutat a stroboszkóp, mihest emelem a fordulatszámot, ő automatikusan annyira előtolja az előgyújtást, hogy egyszerűen nem tud kipörögni a motor 5000 fölé. Na, érted? Hát vicc az egész, bassz meg, vicc, mert ez mind a fórumozás, mind a fórumozás, bassz meg. Figyeld! És ezáltal, mivel kurvára előtolja az előgyújtást, így ugye benzin többlet kerül ugye a forgattyúsázba, onnan ugye, amikor a rugattyú megy lefele az alsó holdpontba, ugye átömlés történik, és akkor benzin többletbe leköpködi a gyertyát, bazd meg. És akár hova állítom ezt a szájba baszott szarrakás elektronikus fórumos faszomat, bazd meg, egyszerűen akárhova állítom, ő engem fölülbírál, bazd, és tolja, látom, ahogy emelem a fordulatszámot, úgy megy kifele, annyira nagy előgyújtásat, hogy egyszerűen nem jó. Úgyhogy fogom azt is, bazd meg, de hát honnan a bánatos seggem lyukából szerezzek ehhez gyárit, mert hiába rendelek én innen. Egyébként a izéről is letiltottak már. Hagy ne nevezzem meg a céget, biztos látták a videót. Egyszerűen beírom az e-mail címemet, és akkor nem fogadja el a jelszót, hogyha jelszó módosítást kérek, nem küldik el e-mailben az új jelszót, amivel be tudok lépni az oldalukra. Most mit mondhatnék? Ez van. Jó? Itt erről meg ne is beszéljünk, tehát mondom, amit még itt fel akartam szerelni, mindent kicsit meg kellett pitakolnom. Jó lesz, de mindent meg kell pitakolnom, de hát azt, hogy adom elő az ügyfélnek, figyelj már, hogy ezt a kurva kormánykapcsolót föl tudjam tenni. Mert az összesnek le volt törve az ütközője, érted? A kibaszott ütközője. Azokat is meg kellett pitakolnom, meg mindent is meg fogok pitakolni, meg ugye ezzel is spórolok, itt van a fejtartó, az egész, ugye itt van ez a szájba baszott benzinlófasz, ugye ennek is hiányzik egy lófasza, de az én nem veszem meg millióki ezt a szart, mert ide föl lesz ragasztva, érted, azt viszi el az időmet a faszomba. Arról ne is beszéljük, hogy a fényező, halljátok, a legmodernabb számítógépes kikeverő rendszere van, érted? Van egy fal 100 millió festékkel, beüti a kódszámot, meg a faszom, és automatice keveri, bazd meg 148 millió színt, és akkor kigrammolja neked a gyári színét, de ennek bazd meg nincs. Egyszerűen belet spektrométerezve, az se jó, lekértük a Ducatitól a színkódot, az se jó. Jó, így egy helyről ránézed, oké, fasza, de ugye a festéknek, amikor le van fényezve, van egy billenési pontja, hogyha más szögből nézed, más, mit tudom én, a napra kiviszed, azt más szögből süt be a nap, nem gyári színű, bazd meg. Ezzel túlórázunk már 2 hete, hogy ki tudjuk keverni ezt a szájba baszott Ducatinek a színét, bazd meg. Hát röhely. Vicc. De egyébként az én Chrysleremnél is ugyanígy jártunk, hogy 68 millió szóval lekértük a Wallisból is a festékszámot, minden RAL-számot, vagy mit tudom én minek, és egyszerűen bazd meg, a RAL-szám alapján kikever dolog kurvára eltért, utána grammoltunk ide, grammoltunk oda a festéket, és akkor nagyjából egyforma lett, mert bal-első sárvédő ugye összekarcolták, azt újra kellett festeni, és nem lett teljes mértékig olyan, hogy kiállok a napra, jó az, fasz az, de hogyha egy bizonyos szögből nézem, bazd meg, elüt a színe. Érted? Elüt a színe. Úgyhogy lehet, hogy keveset keresel te a gyárba, ezt nagyon sajnálom.
kereshetnétek többet azért a munkáért, de higgyétek el, hogy nem leányálom ez a vállalkozásdi. Nem leányálom, amikor azzal kelsz, fekszel, ugyan jó lesz az alkatrész, ugyan holnap lesz a munkám, ugyan bebírom fizetni az adót, ugyan, stb. Na, nem panaszkodásképpen, de ennyi voltam, köszönöm, hogy néztetek, sziasztok!